nem egy nagy számítógép zseni. De megkérte a fiát, hogy csinálj már nekem egy Excel táblázatot, ahol föl vannak a tábláim sorolva, és akkor ő szépen elkezdte beírni az Excel táblázatba azt, hogy mit vett, vásárolt, ugye szolgáltatást is csinál a környékbe, tehát tudja, hogy mondjuk mennyi, tehát fölírja az olyan talajmunkákat, hogy ő mennyiért csinálná meg valakinek, tehát mennyit számlázza ki, tehát azt az összeget beírta szépen saját magának, és felsorakoztatta a kalászosaira, megcsinálta ezt a kis Excel táblázatot, olyan bruttó 10-15 perc alatt ezt sikerült neki összedobnia, és fölvetült a téma, hogy na milyen kezelést tegyünk még rá erre a kalászosra. És megnézte, hogy mennyi a költsége, eddig ugye ezt egy jó képet tudott ebből látni, és látjuk azt, hogy most nem az év, nem ez lesz a kalászos növényeknek a csúcséve, tehát egy alacsonyabb terméssel számolhatunk már most, ez nagyjából borítékolható, és egyből látta, hogy az eddig bevett rutint, azt nem szabad rátenni, tehát vissza kell venni a költségekből, mert nem lesz akkor a bevételünk, tehát nem fogok tudni annyi pénzt realizálni, vagy annyi árbevételt realizálni, hogy ez megérje.